Az Euridike hálózat megjelentetett egy kiadványt az Eredményesség és motiváció, a matematika és természettudományok oktatása Európában címmel. A szakmai napon a kötet bizottsági és magyar szakértői előadást tartottak. Egy kerekasztal beszélgetés keretében a motiváció az oktatásban témakörét járták körül, közösen a résztvevőkkel. A kiadvány arról szól, hogy hogyan oktatják a matematikát és a természettudományokat a különböző európai országokban, milyen tantárgyakkal, hogyan mérjük a diákok teljesítményét, milyen a diákok teljesítménye, hogyan lehet motiválni a diákokat, milyen olyan kérdéseket vizsgálnak a tantervek, amik segíthetik a diákok motivációinak az erősítését, illetve hogy milyen tanulási támogatást nyújtanak a különböző országokban azoknak, akik nehézségekkel küzdenek. A kiadványban a tanulók teljesítményét matematikában és természettudományban vizsgáltuk, illetve hogy mik azok a fő tényezők, amelyek hozzájárulhatnak ahhoz, hogy ezt a teljesítményt növelni tudjuk, illetve hogy mivel motiválhatóak a diákok, mivel lehet felkelteni az érdeklődésüket a tanultak iránt. A kiadvány a matematika és a természettudományi területekre összpontosít. Elsősorban azt vizsgálja, hogy a matematika tanárok milyen módszereket alkalmaznak az iskolákban annak érdekében, hogy egyre több hétköznapi példa kerüljön be a matematika órákra. Ebben az Euridike kiadványban nagyon sok izgalmas kérdés kapcsolódik ahhoz, hogy a természettudományok hogyan kötődnek egyrészt a mindennapi élet problémáihoz, másrészt ahhozokhoz a tudománytörténeti, akár filozófiai kérdésekhez, amelyek a műveltségünk, méghozzá a humán műveltségnek is a részét alkotják. A kiadvány felhívta a figyelmet arra, hogy a tanórákon egyre több hétköznapi jelentőségű feladatot kell tárgyalni a tanároknak. Matematikából például kiemelt fontosságú a különböző költségvetések tervezése, pénzügyi problémák megoldása, a do it why, azaz a do it yourself technológiák alkalmazása. Ez lehet akár a hulladék újrahasznosítás, lehet az, hogy a főzésben hogyan tudja felhasználni a matematikai tudását bármi, ami a diákot érdekli. Ha valami érdekli, hogyha tudja, hogy miért tanul, akkor jobb lesz a teljesítménye is. Leghétköznapibb ismeretek, mint hogy beülünk egy autóba és a GPS mondja, hogy milyen irányba kell kanyarodni. Ez hogyan függ össze a foghálózattal, hiszen anélkül nem érthető. A foghálózat hogy függ össze a Föld alakjával, hiszen a gömb alakú Föld esetén van erről értelme beszélni, és honnan tudjuk mindezt. És ebben a pillanatban egy olyan ismerethez jutottunk, ami mindenkinek egyformán fontos, nem csak a fizikusnak, nem csak a földrajzosnak. A kérdés az az, hogy ezek a gyakorlatinak mondott ismeretek mennyire szolgálják a tanulóknak a boldogulását. A nemzetközi mérések, a TIMSS és a PISA, ezek mind ketten vizsgálják a természettudomány és a matematika teljesítményváltozását az idők során. Magyarországon különböző forrásból származó és különböző gyakoriságú természettudomány és matematika mérések érhetőek el rendszeresen. Egyfelől ott van az országos kompetencia mérés, aminek a matematika mérési területe 2001 óta ugye minden évben gyakorlatilag elérhető volt, a természettudomány pedig idén májustól kezdve beépült ebbe a rendszerbe. A mi mérésünk arra alkalmas különböző módokon, hogy elhelyezi egy olyan képességskálán a tanulót, ami minden évfolyamra ugye jellemzően ugyanaz, tehát fokozatosan követhető a fejlődés az évfolyamokon keresztül, és mivel ugye meggyorsítjuk a visszajelzést, ezért akár a tanéven belül, vagy a következő tanévre készülve már azonosíthatja majd a pedagógus vagy az intézményvezető a felzárkóztatásra szoruló tanulókat, és hogyha ugye a jelentésben megtekinti a különböző képességszintek leírását, akkor azt is látja, hogy mi az, amit még nem tud majd a tanuló, és ugye ennek az elsajátítására a saját eszközeivel megpróbálja felkészíteni. A következő lépésünk a mérés fejlesztésében az, hogy a tanulói szintű visszajelzés idejét szeretnénk meggyorsítani, így alkalmassá téve a mérőeszközt arra, hogy viszonylag hamar felhasználható legyen az egyéni fejlesztési tervek készítésére. Fontos, hogy minden diák megkapja azt a segítséget, amire szüksége van. Tehát, hogyha valakinek nehezebben megy egy kicsit a tanulás, akkor személyre szabott segítséget kapjon abban a tanulási időn belül, tehát az órán,
esetleg óra után, hogyha ez az egyéni és kiscsoportos felzárkóztatás be van építve a tanidőbe, a tanítási időn belül történik, akkor jobb eredményeket lehet elérni. Az iskolában a gyerekek számtalan jelzését adják annak, ha bizonyos területeken támogatásra szorulnak. Ezért a tanárok elsődleges feladata, hogy ösztönözni kell a tanulókat arra, hogy bátran merjenek segítséget kérni bármilyen területen. Az biztos, hogy a járvány erősítette a különbségeket a diákok között, tehát azok, akiknek amúgy is nehezebben ment a tanulás, azok még hátrányosabb helyzetbe kerültek, ezért sok országban kifejezetten ezért új felzárkóztatási programokat vezettek be, amik segíthetnek ezeknek a diákoknak ahhoz, hogy újra fel tudjanak zárkózni. A gyakorlati ismeretek nagyon gyorsan változnak. Szokták mondani, hogy azok a szakmák, amiket el fog sajátítani valaki, azoknak még a neve sem létezik ma. Tehát nagyon gyorsan változik az elsajátítandó konkrét ismeretek, szakismeretek köre. De az az általános tájékozódási képesség, ami azon alapul, hogy a világot rendezettnek, törvények által irányítottnak látja, az mindenki számára mindig fontos lesz. Azok számára is, akik nem természettudományos irányba tanulnak tovább. Egyes témakörök végén a gyerekek különböző projekteket készíthetnek annak a témának a kapcsán, amiről tanultak, és ezt a projektet bemutathatják az osztályban. Azt gondolom, hogy ez az igazi hétköznapi jelentőségű, hétköznapi példát felsorakoztató gyakorlat. Természetesen alapvető a tanár, aki az órát tartja, akinek csak annyiból van kötve a keze, hogy bizonyos témaköröket, mondjuk adott esetben a foghálózatot vagy a sűrűséget nyilván meg kell tanítania valami módon. De a kérdés az, hogy milyen módon, milyen összefüggésekbe helyezve tudja ezt megtanítani. Azt szokták mondani, hogy motiválnia kell a diákot, ami egy érdekes kifejezés, hiszen a motiváció az egy belső késztetés. A tanár feladata, vagy az iskola feladata az, hogy megtaláljuk, hogy mi az, amivel a diákot meg lehet fogni. Az, hogy mi a sikeres tanuló titka, az egy nagyon nehéz kérdés, de mindenképpen fontos az, hogy a tanuló higgyen magában, és hogy a tanár is higgyen a tanulóban. Olyan nincs, hogy kevésbé érdeklődő diák, mindenki ügyes valamiben, és mindenkit érdekel valami. Minden tanár élenjáró, nagyon gyorsan észreveszik a tanárok, ha valakit másképpen lehet, vagy különbözőképpen lehet motiválni, hiszen minden tanulóhoz más út vezet, és ezt a tanárok személyesen tudják csak megtapasztalni, általános tanács nem adható, de minden tanuló motiválható valamilyen módon.